the game begins. One lives and one dies. Let us see what you are made of. Here is the first member of my court, the Jack of Dust. 12 in all must fall before you may challenge me. Let the cards fall where they may. Menjünk is. We begin. Ő haver. Adni fog egy shieldet. Bizony. Szinte mindig. You can now reflect your opponent's ranged attacks using your shield. Make good use of this skill if you wish to survive. I'm sure you're grateful for that. Kajából tele vagyunk, életerőnk maximum. Miért ne kérnék? That first moment, that glinting weapon, the call to action, to adventure. Truly, there is nothing like it. Ez az. A moment to savor. That will make you much more effective. This is what I was looking for. You show some aptitude for the game. Perhaps this will not be as boring as I thought. Your journey is well begun. 3 homoki. 3 dorni, bazd meg. You can now counter your opponent's attacks. Hit the counter button when you see the flashing indicator. Easy. Jó, hát még ez csak az első küldetés az sok közül. De akkor is haladunk. Persze, hogy oda szökkünk és megpróbáljuk őket megölni. Choose from these options. Pedig majdnem a másodikat választottam. I cannot expect you to get by without some protection. Ez ugyanaz. Really? Is that what you're going to do? Jó, hogy nem kaját választottunk az elf tündértől. Elf tündér. An ambush? Hardly fair, is it? Kérlek. Majd odadom az összes aranyomat. Persze. Amit becsületesen kunyeráltam. Ja. Hogyan már? Aztán ugyanennyit sebb ez a... Nem, ez jobb.
Először, hogy megközelítjük a boltot. Ki tudja, hogy van-e valami varázstárgya a kicsinek? If you were wondering why you've been collecting all that gold, you now have your answer. We're starting to get into the meat of the game now. The back and forth between resources and rewards. Mi legyen, mi legyen? Nem is tudom. Hát persze, hogy veszünk valamit. Helmetünk nincsen. Ez 35, ez 20, mind telik mindenre, de elsősorban ezt kell, mert ez A classical approach to dealing with crowds. Artifacts provide powerful special abilities to use in combat, but it takes time to ready them. És közben eladjuk a kardot, amit nem használunk. És van még egy pajzsunk, amit feleslegesen van nálunk, mert ugye van már belőle egy. Ezután... Szerintem kajára most nincs szükségünk többre. Jó, menjünk tovább. Boss! You have reached my first champion. A good man driven to madness by a war that took all from him. Wife and child, kith and kin. From such dark and brittle iron I forge my tools. Now we see your metal. Some enemy attacks cannot be blocked or countered. Get out of the way or stop them with your own counterattack. Na jó, vegyük fel. Down into the worms with him. Perhaps there is peace for him in the grave, poor soul. One champion has been sent to the cabinet. Yet we are only at the start of our road. You will face 11 more opponents who will test your strength, your memories, and your resolve. Few fall at the first hurdle. None reach the last. We have wagered, and you have won. You may claim your rewards, yet I will also claim mine. As you improve, so do I. Balance must be retained. Shall we deal again? Ah, good. Now you understand the basics. We can begin in earnest. Your hero is returned to his beginning items. Our decks are reset. Welcome to the cabinet, home of the members of my court. Time for you to face my undead army. Meet the Jack of Skulls. Igen. New content awaits you. It will be awarded when you complete your run. I will add my own cards to the deck. How boring life would be without a little spice. We play for life and death. Prepare yourself. Szerintem megint aranyat kérek, mert ez jó. 20 30, az 50, 75. Nagyszerű. Köszi szépen. Hát, ha egy bolthoz eljutunk majd. I always thought it was best to avoid the problems of others. I see you have no such concerns. This token will unlock more cards if you can defeat this encounter. Imádom a dealert, olyan jó hangja van. Oké, hát ez eddig jól hangzik.
Kapok egy kártyát. 27 damage. It's a lump of iron on a stick. Not terribly subtle. Hát de a héttel többet sebez is ugyanazt tudja. Viszont most nem tudunk deflektelni, mert még nincsen shieldünk. Viszont minden egyes lépéssel fogunk majd healelődni, ugye? Majd a térképen. Ide-oda is ugrálhatunk, akár vissza a Maidenhez, vissza a kapitányhoz, vissza a Maidenhez, vissza a kapitányhoz, hogy gyógyuljunk. Ide a tokent. Köszönöm. Játék végén, hogyha ezt megöltük a bosszt, akkor megkapjuk. It lives in every game. That initial moment where things begin. I have worked on these cards all my days, and the canyon has been there from the outset. És menjünk is fel nyugodtan. Nincs itt látnival. Many have reached this far. Further, in fact. I do not know if you have what it takes to do better than they did. Persze, hogy oda megyünk. Mindenképpen megéri egyébként a boltba benézni. Ki tudja, hogy miket lehet találni. Ez egyetlen módja szinte a kaján biztos szerzésének. Ezt is nézzük meg, hogy mink van. 40. 20 meg 7. Hát egy shield ez biztos, hogy kell. A strong left arm is as important as a strong right arm, after all. Interesting choice. Armor protects you from damage. The best armor, of course, does so much more. Egyelőre meg vagyunk, szerintem 15 kaja elég, és tudjuk, hogy hova kell menni, hogyha arról van szó, hogy fogyna. Running water protects against many things in myth. Generally, though, it's just a pain to get past. Nem is light armorom van, hanem medium, de mindegy. I was never a fan of illusion or pretense. Here, I'll make an exception. Bound once more, seeking the heart of it all. Még lesz egy szint, értem. What brings you to play the game? Ha! I know you will not tell me. Like all the rest, you are silent. Jól van. Közben lecsekkoljuk, hogy milyen a hangom. Aha, jó van. Közben szoszó elég. GG.
Well then, how will you deal with this? Hát nagyon nem tudok más csinálni, mint megtámadni őket, mert szarok rá, hogy míg fenyegetnek, tele vagyok életerővel és erősebb is ők, mint ők. Ennyire egyszerű. Ennyire egyszerű az egész. Konkrét meg se tudnak sebezni. Artifacts give you powerful abilities to use in combat. One of my cards. A small benefit. I will not be so graceful for long. You can always review your cards here. I like this demon. He lies as often as he tells the truth. Jó van. Alakul ez. Tudom mi lesz. Haladunk, haladunk. The most fundamental symbol of might for an age. Distinctly average. What do you expect me to say? Congratulations? Head downwards, if you dare. Good. Hát persze, hogy Now all megyünk. you need to do is find and kill the Jack of Skulls, and we can progress. There's a token in it for you if you win. More skeletons for you to deal with. Oh. De tök mindegy, melyiket húzom le. Aranyeső, aranyeső. I'm sure you are grateful for that. Melyik legyen? Hát ez hogy ez. A knife for all and mercy for none. A little extra health.
but it is only a momentary respite. Jobbra. What did you think would happen with a card called Ambush, eh? I did not realize you were such a fearsome adversary. I will bear that in mind. Ez van nálam. Middle of the road in every way. Hát ha találunk nála valami olyat, mondjuk nagyobbat sebez fegyverre. It's not enough that you kill them, you'll curse them too. Haladunk, haladunk. The undead. Of all the players in the game, these are the most dangerous in the world, yet in no natural form. A wrongness, an error, cheating. Shots from rifles cannot be deflected. You would do better to avoid them. Are you agile enough? Easy. Na jó, vegyük fel. Ah, well done. Well done indeed. But you have roused the dead in their dusty tombs, and even I cannot say what will come of it. Now our wager becomes more interesting. Will the tools you've earned suffice to address the challenges I pose? That is the question, is it not?
shall we deal again. Another round, and our game truly begins. Jó van. A bold woman, this one. She did not collapse when the Empire did. No, she took up arms, organized her people, and vowed that in a country where death had gathered, she would be the one dealing it. Now we play for the cup, the first of my symbols. I've added some cards to spice up the game. In addition to the pain and gain decks, there are now blessings and curses. Choose your steps carefully. Bocs, haver, de fontos Deeper dolog towards our foe. Még nem megyünk fel. Még balra elmegyünk. Bizony, hogy jó, hogy I'm starting eljöttünk. to wonder if you're simply leaving this card in as a quick way to get your hands on a shield. Bizony, hogy azért van még benne a pakliban. És most megyünk ki. Szóval van Were pajzs. you hoping this was the end? No. Another floor awaits. This game is still only beginning. New rules, new tools, new abilities. We have far to go as yet. Ja, hogy mindenképp át kell How will menni you cross rajta. this Aha. time? 1-3 az összesen. Podsítok, 1-4-hez. Ó, és most Win megint. this and claim my token. A challenge for you, and a token if you succeed. Ó, Fair köszönöm. Merith. I'm not surprised to find that this encounter remains vivid in your memories. It's better than trudging along a muddy road, certainly. You are close on her trail, and more confident than I had imagined. Perhaps you will play beyond this mark, and we will see your true mettle. Ez az.
terrifying walk to get to the Queen. So many potential places for an assailant to get the upper hand. HP. Oh dear. 15 mínusz max HP. Ouch. Az nem bánom, annál lassabb vagyok, mindenki több cuccom van. Hát ez nem volt olyan kecsegtető, mint gondoltam. Ez a merchant nem nagyon akart nekünk semmit se adni. We play for a token now. What? Áldozati ember volt. Nem baj, majd legközelebb majd megtaláljuk. Every step you take consumes food, but you will also heal as you proceed. Take the token. It is yours. Lényegében a Goblin király meggyilkolása lesz a végcél. Azt menni a küldetésnél, de először kell egy tündének a haja. És noble causes turn to rotten enterprise. És you may win this battle and send the Queen to her rightful end. Yet, what have you gained in the process? Szóval majd a tünde, akitől kértünk ennek a körnek az elején kaját, meg a többi körben aranyat, most már tincset is fogunk tudni kérni tőle. És azzal azt kell neki, nem tudom miért, de nagyon erős varázs hatalma van. Azt lehet tudni. Én nem jutottam túl messzire a játékban még, ez az utolsó, amit én is megcsináltam még. De eddig egyszerű volt a játék. Na igen. Nem tudom. Jó, megvan.
Inevitable, I suppose. So often those who beat plowshare to sword die by the grim instruments of their industry. Still, she fought well and bravely, which is all I expect from my pawns and players. You have earned the first of the symbols of my power and passed the first gate. There is no turning back now. Previously I was merciful, but now I cannot be. It is begun. I crafted each of these cards over the course of years. You have taken them from me in mere moments. Igen, az újfajta Maiden. Új ellenség. És persze új equipment kártyák is. Ja. Csak tudnám, hogy mire jók, még nem lehet tudni, amíg nem használtad őket. De tippelek, hogy a nagy kalapács olyan mire jó. Come. Play again. Na, a játék egy negyede meg is van. Úgyhogy a maradék részét szerintem egy kicsit későbbre hagyom. És mostanra ennyi elég lesz, majd a következőben pedig a második negyedét fogom csinálni. Ja, szerintem ez lesz a terv, úgyhogy ha tetszett a videó vagy a stream, aki nézi, lájkoljátok, vagy kommenteljetek, jelezzetek vissza, bármi, amiben lehetne jobb a stream, azon csak nyugodtan szóljatok. A játékot megpróbáltam most halkabbra venni, de egyszerűen nem megy. Tudom, hogy most is alig hallani engem, de azért igyekeztem utána nézni a dolgoknak, de egyszerűen nem találtam róla semmit. Úgyhogy ez majd még a jövő kérdése lesz. Addig is, sziasztok!